Hogy a következő kísérlet arról fog szólni, hogy saját magamnak kiteszek egy feladatot, már hogyha léggömbökkel kísérleteztünk, akkor legyen ismét egy léggömb. Itt van egy fekete színű léggömb, és itt van egy ilyen átlátszó. Hát ez most fehérnek néz ki, de fölfújjuk, akkor teljességgel átlátszó lesz. Ezt a két léggömböt megpróbálom egymásba csúsztatni. Ez azt jelenti, hogy a fekete lesz belül, és a kívül pedig fogjuk látni azt a léggömböt, amelyik teljesen színtelen. Ugye ez az első lépés a kísérletnek. Amikor ezen túl vagyunk, akkor föl kell fújni mind a kettőt, külön-külön, először a feketét. Majd megkötöm ezt a feketét, és utána föl fogjuk fújni a fehéret. De azt is fölfújjuk egy kicsit nagyobbra, hogy a két leggömb között legyen valami méretbeli különbség. Tehát akkor most jön a fehérnek a fölfújása. Nem is olyan egyszerű ám, mert a... Jó, tehát itt a léggömbben a léggömb, és akkor a következő feladatot, ezt kitűzöm magamnak, hogy szúrjuk ki a léggömbből a belsőt. De csak a belsőt. Ez a feladat. Tehát, hogyha ezt a belsőt az ember ki tudja valami módon durrantani, az lenne az igazi feladat. A helyzet az, hogy ennek a kísérletnek a megoldását nem fognak csodálkozni, fizika segítségével fogom megtanulni. Miben különbözik a két léggömb? A fekete, illetve ez az átlátszó léggömb. Hát az egyik az onnan lesz fekete, hogy az onnan visszaérkező sugarak, azok teljes egészében fénysugarakat elnyeli, a másikon pedig könnyedén át tud menni. Ugye ebben nagyon különbözik, és ezt fogjuk felhasználni tulajdonképpen a külső léggömbön keresztül, ha ügyesek vagyunk, a belsőt annyira meg tudjuk majd melegíteni, hogy ez föl fog robbanni ott belül. Elhiszik ezt nekem? Ne provokáljam önöket, igaz? Na hát az első dolog, hogy itt van egy eszköz, ez az eszköz lesz a melegítő eszközünk, és nem a teljes léggömböt fogom melegíteni, hanem csak egy nagyon kicsiny részét. Amit látnak, az egy lézernyaláb, ez a lézernyaláb viszont hihetetlenül nagy intenzitású. Egy kis közszolgálati perceket szeretnék tartani. A közszolgálati percek pedig a lézerekről csak annyit, amennyit egy átlagember találkozik vele. Az átlagember, hogyha jókövető módon vásárol lézert, akkor meg fogja kapni ezeket a lézermutatókat, és a lézermutatók, amelyek a legális boltokban lehet vásárolni, azok olyanok, hogy az ember szemében komoly károkat nem tudnak okozni. Ha valakinek például egy lézernyaláb így a szemébe megy, önkéntelen az ember pislantani fog, és a pislantás ideje előtt bejutott fotonok nem fognak a látóidegbe kárt tenni. Így vannak kitalálva azok a lézerek, amelyeket a boltban lehet kapni, és ezek 1 milliwattnál kisebb teljesítményűek. Ez a lézernyaláb, ez sokkal nagyobb annál. Sokkal nagyobb annál. Sajnos, hogy is mondjam, a nem legális forrásokból könnyedén be lehet szerezni, akár egy 2-3, hát ugye általános egyenértékesbe beszélve, 2-3 hamburger vagy doboz cigarettát az ember lemond, és akkor meg tud venni egy ilyen lézert, amivel nagyon komoly látáskárosodás lehet hozni. Azok a lézerek, amelyiknek a kimenő fényteljesítményen meghaladja az 1 milliwattot, azok gyakorlatilag mégleges, maradó szemkárosodást tudnak létrehozni. A szemkárosodásnak a módszere vagy a metódusa az, hogy a retinára kerülő fotonok, azok egy kémiai folyamatot indítanak, az egyik fajta kémiai elemből egy másik fajta keletkezik, aztán amikor a fotonok nem jönnek, akkor visszabomlik, és ezeknek a kémiai elemeknek a koncentrációját éli meg az ember látásként. Nos, amikor az ember nagyon nagy intenzitást tesz, akkor ez a kémiai folyamat úgy marad, és többet nem lát az ember. Tehát nekem semmi több tennivalóm nincs, hogy figyeljék meg, rávilágítok erre a fekete nyalábra, evel a nyalábra, és akkor
fogom, és eldurrantom ezt a léggömböt, úgyhogy belül a fekete annyira megmelegszik, hogy el is tud füstölni. Hát nézzék meg, itt van. És tulajdonképpen, ha meggondolják, akkor ezt a feladatot könnyedén meg tudtam oldani. Még egy dolog, hogy mennyire veszélyes tud lenni egy ilyen első látásra játéknak tűnő lézer. Az első dolog, azt írják, hogy soha se tegye be az ember a lézert, úgyhogy benne vannak az akkumulátorok, tehát mindig is akkumulátormentes állapotban kell tárolni. És ami még ennél is ijesztőbb, hogy amikor én megvettem ezt a lézert, hadd mondjam, hogy Kínából hozattam, a kínaiakra nem jellemző módon védőszemüveget adtak hozzá. Tehát ez tényleg nem játék.